Hát innen vagyunk a snowboard pályán, kezdőpályán persze. Most szálltunk le a felvonóról. hányadik csúszáson vagy most életedbe? Negyedjére jöttem el ide. Jó. Na lássuk, hogy állsz föl. Mivel még nem tudok így felállni, ezért inkább lábúj hegyen állok fel, ezért meg kell fordulnom. Most én voltam útban neki. Egy gyors fordulás. És akkor mehetsz. Fír. Semmi baj. Kicsit jeges a pálya. Jobban süllyedsz bele a sarkadat a hóba, mert jeges a pálya. Ilyenkor bocsánatot kell kérni. Bocsánat. Tanulunk. Tanulunk. Lábújhegyen. Úgy, ügyes vagy. Ilyenkor a kezedet tedd mindig ki, hogyha az egyensúlyodat elveszted, mint egy vitorla. A válladdal forduljál. Indulj el jobbra-balra. Nem muszáj egyből megfordulni. Lábújhegyen is mehetsz. Fordulj meg. Szerintem nagyon gyorsan mész. Ahhoz képest, hogy negyedik alkalommal csinálod. Nem kell ilyen gyorsan menni, mert átcsonton fogod magadat csapni nagyon gyorsan. Na, álljál föl, de néha lábújhegyen kell menni, néha sarkon, mert elfáradsz.
Milyen a pálya? Itt próbálj meg felcsúszni a dombra. Oda a dombra próbálj meg felcsúszni. Egyenesen. Veszélyes. Úgy. Jól nyomtad. Ennyivel kevesebbet kell sétálni. Na milyen volt? 7 perc alatt lejöttünk a plafonról. Hányadik körön vagyunk túl? Második. Hányat estél fenékre? Nagyon sokat. Fáj? Igen. Nagyon fáj. Sírtál? Egy kicsit. Meginterjúolom Szófiát. Így a felvonul. Hogy érzi magát 2-3 kör után. Még ez a harmadik. Ez lesz. most jön a harmadik. Mit tanácsolsz a többieknek, akik néznek most téged? Mire figyeljenek, mire vigyázzanak? Hát én még kezdő vagyok, ezért nem vagyok olyan ügyes, de amit én a mai napról megtanultam, csak annyit tudok tanácsolni, de hát hogyha begyorsulsz, akkor inkább gyorsan guggolj le, és ne hagyd el ne essen Egyensúlyba inkább. nevezd el. Igen, kb. Ennyi. Most Lábújhegyen tanultunk, hányszor estél fenékre? Nagyon sokszor. Fáj. Igen. Mit tanácsolsz, akik ugyanúgy fenékre esnek? Hogy kitartás, ne álljon meg körülöttük a világ, de hát kb. Ennyi. Fel kell állni és menni kell tovább. Igen. És meg kell tanulni Lábújhegyen is mászni, mert félkörívet így, félkörívet úgy megyünk, ugye? Igen. Most mit fogunk csinálni, hogyha lecsúszunk? Lábújhegyen próbálunk többet menni. Na, folytatás következik. Mondjad, mindjárt jövünk vissza. Mindjárt jövünk vissza. Most felhajlódott csákánnyal. Most tanulsz csákányoztal? Igen. Nehéz a csákányos? Igen. Na nézzük, mutassuk meg a többieknek. Ráérünk, nem kell sérni. Várj meg, mert én tányért várok, érte? Na ugri-bugri. Jobban is fog lesz. Feszes a láb. Lehet jönni. Anyának mutatjuk majd meg büszkeségünk.